Köszöntöm a kedves nézőket Torontótól Moszkváig, San Franciscótól Zürichig. Ez itt az Echo, a Kárpát-medencében szétszabdalt és a nagyvilágba szakadt magyarság televíziója szerte a földtekén, és benne a világpanoráma. Mai témánk egy merénylet anatómiája. Sőt, nem is egyé, mert minden merénylet csak láncszem, egy jól látható kezdetű, de vége láthatatlan láncolatban. Ugye a merényletek évadját éljük, naponta újabb rejtélyek foglalkoztatnak bennünket. Sokkal tisztább lenne a kép, ha őszintén, nyíltan, becsületesen bevallaná a világ ma még egyetlen szuperhatalma, az Amerikai Egyesült Államok. Azért kell megszereznie akármilyen kiagyalt ürügyekkel, véres háborúk, százezrek pusztulása, milliók elüldözése árán is a keleti pusztaságokat, sivatagokat, mert fogytán a kőolaj. És ez a vidék Egyiptomtól Afganisztánig, Szudántól Iránig, Jementől Irakig a világ legnagyobb, legolcsóbban kibányázható kőolaj és földgáz készleteit rejti. Aki a kőolaj, az határozza meg a világpiaci és beszerzési árát, amelyet ráadásul a II. Világháború vége óta kialakult világrend szerint amerikai dollárban is tartanak nyilván. Megjegyzem, a néhány család magánbankját képező amerikai szövetségi jegybank pedig kamatpolitikájával és ellenőrizetlen, ellenőrizhetetlen, még az amerikai elnök számára is tabunak számító pénzkibocsátásával, dollárnyomtatásával tetszés szerint értékteleníti el a vetétárs államok, szövetségek gazdaságát, versenyképtelenné téve őket, mint az Európai Uniót. A kőolaj ára például nem a kitermelőktől, se nem a fogyasztóktól függ, hanem attól, hogy emeli-e, avagy csökkenti az amerikai szövetségi jegybank a kamatokat, erősíti, avagy gyöngíti a dollárt. És mert még mindig az Egyesült Államoké a világ legerősebb gazdasága. És ha ez sem lenne elég, még mindig az Egyesült Államoké a világ legerősebb hadserege. Nos, erősebb ebb él nemi életet alapon. Persze, hogy ő szabadítja föl a terroristák, antiszemiták, fundamentalisták, kommunisták és egyéb isták kezében lévő kőolajmezőket. És persze, hogy a szuperhatalom, az Egyesült Államok demokratizál, liberalizál, szabadságot hoz, visz, belerángatva kényszeredett szövetségeseit, akik közül a nagyobb bacskák cégei valamit legalább profitálnak. A kicsik meg hű csicskás módjára utánozzák a szuperhadsereg által levetett, kiselejtezett felszerelésben a szuperhatalmat. A lényeg, hogy az USA ellenőrizze a kőolajárakat, a kőolajpiacot, a kőolajmezőket, és akkor a gazdasági vetétárs és nagy kőolajfogyasztó Európai Unió és Japán méregdrágán kapja, ha túlságosan a fejére nőnek. Vagy egyszer csak alásüllyeszti az árakat, ha a kitermelők, az arab államok vagy Oroszország nőnek túlságosan a fejére. Még Izraelt is megéri méregdrágán föntartani, csak hogy vészhelyzetre rakétabázisok, szárazföldi támaszpontok, légi és tengeri kikötők álljanak az amerikaiak rendelkezésére az arab világban. Csak hát Izrael nagyon sokba kerül. Túl drága ezt a hídfőállást sokáig pénzelni, mert már amerikai ellenőrzés alatt van majdnem az egész arab térség, és az arab diktatórikus és áldemokratikus kormányzatok Egyiptomtól Irakig semmivel sem maradnak el hűségben, korrumpáltságban az izraelitől. Vagyis tökéletesen megfelelnek az amerikai céloknak. Aki pedig nem lép egyszerre, annak országát elszedik, őt magát fölakasztják, mint Szaddámot. És közben odahaza az Egyesült Államokban az üzemanyag az európainál és a japánnál sokkal alacsonyabb áron tartható, vagyis az amerikai termelés és élet olcsóbb, versenyképesebb. Akkor egy kitérő után a nigériai alsónadrág, amely pokolgépet rejtett, de nem robbant föl. Tavaly karácsony napján egy 23 esztendős nigériai fiatalember, Omar Farouk Abdel Mutallab ösztöndíjas a rendkívül szigorú biztonsági ellenőrzések ellenére följutott az északnyugati légitársaság 253-as számú detroiti járatára. Az elvetemült terroristát csak az utastársak ébersége akadályozta meg abban, hogy szörnyű tettét elkövesse Detroit fölött. A robbanás közel 300 utassal végzett volna, és éppen karácsony napján, az elvben még mindig keresztjén USA szívében. Képzeljük el a hatást szeptember 11-e sokja után.
Amerikát ismét a saját területén támadják iszlamista terroristák. Mert Abdel Mutallab iszlamista, terrorista, és bár nem arab országból jött, és még csak nem is Pakisztánból, Afganisztánból, Iránból, Törökországból, hanem az afrikai Nigériából, viszont elfogását követően bevallotta, hogy az Al-Qaida egyik jemeni táborában képezték ki, és ott kapta a bombát is. No és hogy bosszút akart állni azért a 60 emberért, köztük nőkért, gyermekekért, akik a karácsonyt megelőző egy hétben az amerikai légierő bombáitól pusztultak el, mint terrorista gyanús személyek. De erről persze minket nem értesítettek akkor, képeket nem mutattak. Minek halott vagy vonagló civileket látni? Nos, az álnok színesbőrű, még csak nem is arab terrorista képes lett volna fölrobbantani saját magával együtt egy utasszállító amerikai nagygépet. Itt álljunk meg. Hogy jutott föl a repülőre bombával, amikor mi, egyszerű békés utasok, még egy palack vizet vagy egy nyomorult körömollót sem vihetünk fel már évek óta? Az amszterdami repülőtér biztonságát egy izraeli cég garantálja. Ők bizonnyal nem kímélnek meg egy muzulmán terroristát. Aztán ott vannak a titkos és nem titkos amerikai ügynökök, akik szeptember 11-e óta már aligha slendriánkodnak. Az a baj, hogy a GAZ terrorista bizony kényelmesen fölszállhatott az Északnyugati Társaság 253-as számú karácsonyi járatára. Még segítettek is neki. Ez az ügyet vizsgáló hivatalos kongresszusi testület a hazai biztonsági házbizottság január 27-i ülésén derült ki. Csak hát az ülés a hivatalos mértékadó médiát nem érdekelte. Nem is foglalkozott az ott elhangzott megdöbbentő tényekkel. Terrorista, iszlamista, sluszta-paszta, a szokásos. Pedig a hivatalos vizsgálat megállapította, hogy Umar Farouk Abdel Mutallab nigériai ösztöndíjas egyetemi hallgató amerikai vízumát a State Department, a washingtoni külügyminisztérium vissza akarta vonni, még a merénylet előtt. Ám a titkosszolgálatok ebben megakadályozták a külügyminisztériumot. A terrorista amerikai vízummal gond nélkül, bombával utazhatott az Egyesült Államokba. Ha nincs vízuma, nem szállhat föl. Arra viszont senki nem számíthatott, hogy éppen az utasok figyelnek majd föl különös viselkedésére, és megakadályozzák a pokolgép fölrobbantását. Mi több, a merénylő apja, aki korábban miniszter is volt a nigériai kormányban, kötelességének tartotta még novemberben tudatni az abudzsai nigériai USA nagykövetséggel, hogy a fia gyanúsan viselkedik, és feltehetően radikális iszlamisták közé keveredett. A család minden kapcsolata megszakadt a fiúval. A vizsgálóbizottság január végi ülésén Patrick Kennedy magasrangú külügyminisztériumi vezető megerősítette. Tavaly november 19-én, tehát több mint egy hónappal a merénylet kísérlet előtt a terrorista apja igen jelentkezett az abudzsai amerikai nagykövetségen. Másnap, november 20-án a washingtoni külügyminisztérium tájékoztatta az illetékes amerikai rendészeti és titkosszolgálati szerveket, hogy Umar Farouk Abdel Mutallab, amerikai ösztöndíjas nigériai egyetemista, feltehetően egy jemeni szélsőséges szervezet tagja, és egy jemeni terrorista kiképző táborban tartózkodik. A külügyminisztérium kérte az illetékes titkosszolgálati és rendészeti szerveket, tegyék meg az ilyenkor, szeptember 11-e óta különösen szigorú lépéseket. A washingtoni külügyminisztérium a maga részéről pedig bevonja a fiatalember vízumát, hogy ne utazhasson az Egyesült Államokba.